Az első lépés az, hogy a minisztérium és a tartományi titkárság ezen belül a mezőgazdasági állomások országszerte felmérjék, hogy az adott kataszteri községben, illetve adott önkormányzat területén mekkora volt, hány százalékos volt a kár, milyen kultúra esetében. Amint ezek az adatok befutnak, és egyáltalán valamilyen képet kap arról, hogy mekkora a terméskiesés országos szinten, akkor általában utána szokták meghatározni azokat az intézkedéseket, amelyekkel segítik a mezőgazdasági termelőket. Amit már a miniszter bejelentett, akkor, amikor ugye a földtörvényről beszéltünk a képviselőházban, én akkor kérdeztem, hogy mit terveznek tenni. Azt mondta a miniszter, hogy a bankokkal már tárgyalnak. Tehát tudjuk azt, hogy a tartományi és országos pályázatoknál is van, hogy vissza kell fizetni a termelőknek egy bizonyos részt, tehát ezen általában tud maga mindig a minisztérium egy kicsit flexibilis lenni, illetve minden egyes termelő és egyre többen élnek azzal a lehetőséggel, ami szerint ugye rövid távú hiteleket vesznek fel, kölcsönöket, hogy befektetés könnyebben menjen. Ebben a tekintetben pedig a bankok szoktak elnézőek lenni akkor, amikor ilyen asszályos évről beszélünk, illetve az árutartalékok, akár repróanyag, illetve a termelőknek, főleg az állattenyésztőknek gabona, takarmány tekintetében kellene, hogy rendelkezésükre biztosítson valamit. Ezek voltak azok az intézkedések az elmúlt években, amivel éltek. Bízom abban, hogy akár ehhez valamit még majd hozzá lehet tenni, de ezzel a minisztérium és a tartományi titkárság fog majd előrekulni a következő napokban, hetekben. A Demokrata Párt azt követeli a mezőgazdasági minisztériumtól, hogy a nyilvánosság előtt pontosítsa az aszálykár enyhítésére előkészített intézkedések csomagját. Mint ismeretes, ennek előkészítéséről Branislav Nedimovics mezőgazdasági miniszter 10 nappal ezelőtt számolt be. A DP nehezményezi, hogy azokban a községekben, amelyekben adottak a feltételek az elemi csapás kihirdetésére, sem a községi vezetők, sem a szerb kormány nem tette azt meg. A mezőgazdasági minisztérium közleményben reagált, hogy a terménybetakarítás és a pontos elemzések után határozzák majd meg, hogy mit tartalmazzon a kárenyhítő rendelet csomag.